Sziasztok gyerekek, készülünk is ebben a videóban Checkpoint 6 Cségomóda szerven fogunk játszani, és ez nem az első része. És ja... A 18-as szerverről semmit nem tudok egyelőre. Még mindig konténerek valószínűleg. Úgyhogy ja. Aztán már van skinem is. Ajánlom ezt a szervert, tök jó. Nekem nagyon tetszik. Na várjam el. Niggle skin meg most ki fog betenni. Jó Isten, nagyon szokta redakni. Ez milyen is? Jaj, tudom. Figyeljétek! Sorry. Állna a bomba, fogadunk? És már nyertünk is. De majd el kéne állni. Ugye a shotgunt azt majd meg. Úgy bocsi, hogyha néha lesz majd FPS blokkunk. Nem sikerült, le akartam késeni, már mindegy. Hogyha néha FPS blokkunk, akkor sorry, mert ja. Megint nyertünk, átszállok. Gyerünk ide. Aha. Nem mondom, sorry, hogyha FPS drop. Vagy laggolok valami. Ez viszont szépen állott. Még az itt fel. El kell drogolóra. Nem ér szerintem. Ezeket mindjárt csinálok valamit. Zene. Így. Fel. Zene. Érni. Prego verseny. Ez az. 14 HP. Annyit levittem neki. Igen, van Dragolor LVP. Nem lehet kivenni a zenét. Szóval sorry. Mi kell nekünk ez? Globál elitek, hogy most már ennyi lassan. Ez még jó zene is, erre adja. De még nem, mert még nem teljesen ködödött. Nyissunk. Ja, nem. Nem kell. Hát kövékörre vépézünk, ezt mindenkit úgy leadok. Ó, csak haladjatok. Time I beg for the stars and all the best of the food, your soul. Hogy lőttem át?
legdrágábbak azt a kérnék. Ingyen. De nem haladnátok? Ja, meg itt írja, nézzétek a skinek mellett az az 1000, hogy összesen napváltás. Addig örüljetek, míg van bent skinne. El kell jelentkezni, azt nem szeretnék a videóban. Jó, hogy nincs fegyverünk a mapváltás miatt. Aha, meg is halunk. Hát de nem volt fegyverem is. Annyi. Jó kis skinek vannak, ami mutatom. Oda vannak a kések. Milyen kések. Persze ne itt vegyétek meg, ha lehet, mert ezek rohadt drága. Nekem az a... melyik is kéne? Az a Marble Fade Bayonet. Na. Góljunk bére. Ez igen. De úgy... Ja, itt is vannak labderek. Laggoltatják nekünk a szarok magunkat. De előbb elsőnek elhiszitek. Ja, meg ketten vannak, vagy 3 vagy 4 vannak. Nem, valahogy nem adja. Főleg ezen a mappon nem is szeretek játszani ennyire. Igen, jó kifogás, Krisztián. Oh, hiperaktív. Azt láttátok, hogy izén lőtt ilyen sorzott és Harry. Bár ez lehet, hogy ezért mindegy. Na mindegy. Az is VP-vel megyek. Na. Hát de mi ez már? Hát... Egy. Bot vagy Krisztián, ne játsszál velem. Nem. Nekem van power energy, nem. Na, már bejöttek, én már futok. Ez nem jó. Ott vannak. Gyere ide, kérlek. Nem. Ja, a double scope-val. Innen jönnek be. Na, easy win. Magam végezem. Mindjárt muszével 3 vagyok. De bot vagyok. Ha bár nem, majd érek úgyis felment volna. Mi van? Hol a flash-ja? Jöttek. Gyere, kik! Nem vicces. Off. Will Echo. Na. Egy offk. Jó, nem szó. Látjátok, csak rá kell nézni, mert felé leszek. Ott van ránt, rohadjon meg. Nem elnéztek meg. Nem lettek ilyen botok, hogy nem vette észre. Azaz, napváltás gyerekek. Na, 203-as ping a gyereknek. Mert a többieknek nem is olyan magas végül is. Elviselhető. Na milyen map lesz? Én nem tudom amúgy, most surprise.
ja, annyira szeretjük. És nem jelentkezek be, sorry. Skin nélkül láttok. Mert ugye látnátok a jelszót hát a felhasználó az még nem, csak, de a jelszót nem jó. Hát azért gondolom, hogy valaki ezért fel fog jönni a szeróra, vagy megkérdezezzék, hogy nem rossz. Kicsit az elején ugye sokáig tölt a konfig, nem olyan sokáig. Nekem hamar betöltött. 18-as lassabban, de hát ott szerintem több is a skin, meg hát ott... Bár nem is. Nem szabad playert nézni, mert laggolunk. Így. És én vagyok a lagger? Nem. Ez bírom, amikor meg tényleg itt vannak. Én nem látom, hogy feljön. Cannabis. Ne semmi. Inkább off. Itt csak matakova. Na mi legyen? Elkezdünk, látjátok? Factory New Statrak no skin-esen. Dragon Lord. Nem, mit nem. Aha. Szeretem. Ne! De kifolyott az a szar! Nézzétek, hogy bot vagyok, de nem vépőzek akkor. Amúgy ez a picit hosszú videó lesz. Olyan 30 perces. 30 már? Milyen 30? Hülye vagyok? Még fel kell vennem majd. Ja, már csak egy élisziót kéne. Vagy gyerekek, ma az lesz, hogy vagy felveszek még egy élisziót, vagy még egy mesteremcét, mert ma megfogadtam, hogy 3 videó lesz. De mivel Levi nincs fent, az élisziót stopolom. Tehát, de ha fent lesz, akkor rögtön. Vagy szólóba csinálok egyet. De abban nem lesz szerintem most hang, abban meg abban csak zene. Azaz, hallottak. És supper. Amúgy meg nagyon köszönöm szépen a 61 vagy 62 feliratkozót. Ebben a 61 volt, na mindegy. Köszönöm szépen a 61 feliratkozót, és ja... Sűrű lesznek videók, hát ahogy tudok. Ne! Ó, na, okés. 70 millió tét nem szeretnék most leszedni videóban. Vagy videón kívül aimmal. Nem vagyok olyan, csak egy picit. Állítólag ez jó camphely. Múltkor gyerek itt bújtál. Egész körben, érted? Itt bújik, hát ezt leészáltak CT-t. 0 HP-val. Ez az, gyerekek. Már megy is a headshot egy az évre, hogy ja, nem volt bejelentkezni, mert akkor nem kapok rá. Na mindegy. És ez... El kell nézzétek mikor... Üzére nincs eszkén P9-ről, sajnál. Vagy van? Nem tudom. De P9 is jó kis életű, szeretem. Van néz ki. Mondjuk én játszok most. Hát kicsit bot vagyok egyelőre. Lenyertünk jövőtől. AK-kör, féles. Ne! Ezt nem csinálok többet. Jaj, igen, az előbb is mi volt arra. Hó, Echo PLS. Jó van, de hát 50 milliárd. Jó, oda nem megyünk többet. Az biztos. Hát cseréljünk csapatot. Nagyon is van. Nem tudom, nagyon szeretem, amikor így összemosódott de mit tettek róla? Látjátok, a perzenével próbáltam. Azaz, bassza meg! Hát akkor most egy knife kör lesz, gyerekük. De jelentkezünk. Nem érdekel.
Hát én nem bírok olyan gyerekük. Árba késelünk mindenkit. Az egy fegyó. Nem tudtam is csinálni. Megnyomtam a hülye tévedtük. Na, úgyis útör van. Na, van. Akkor arra nem megyünk, akkor going erre. Nem is itt elrassolok, jó? De elég bot vagyok. Nem kéne így folytatni. Mármint ezt a botoskodás, nem a videót. A videót azt folytatjuk. Eddig már alszik. Hoppá! Ez nem voltam a headshot-tel. Ja, ott voltak. Közben itt néztem, hogy én headshotot adtam. Ugye a kis füllecske mindig eltakarja mi videót, mutatja, hogy hány perce meg megy le, lehet állítani. Nem, nem nagyon tudnám az a dolog. Max, hogy csak kilépnek. Lehet az meg nem nézem, hogy ki van. Valamiért. Jó. Nem, valamiért. Óhó! Ez ilyen nézés. Bugó. Lelassulunk rajta, de jó. Nem jó. Ne, merre vannak ott? Gyerekik, arra vannak, de nem. Meg azért is elnézést kérek, hogy ezt nem nagyon ismerem ezt a mappot. Mert nem ismerem, most csókolom. Ági van-e? Nincs. Menj ezt a szellőd, ha úgy nem. Sorry, hogy elmos vagyok, azért is. Elidám. Én most elég bot vagyok. Egy flip knife forgathat. Azt előtte? Majd most fogja. Most elgoingolja, én érzem. Dik. Nyertek van? Nem. Még egy bot csapattársunk kell. Mi a zene? Ja, ismerem, jó van. Csak nem hallgattam 70 milliárd szó meg, úgyhogy telejük. Skidul magát elhegelte, aha. Na, most megyünk egy P90-t. Látjátok? Várja. És meg lehet nézni ezt is. Aha, látjátok, gyerekek, milyen élethű az a szajó. Szálló. Még megbeszélek nekem. A VP az mindig jó jön. Ott vannak. Kicsit azért mellettem volt az egér, de jó lesz az is. Ott vannak amúgy. És nem a VH-ot látta. Hát ti látjátok úgyis a VH-ot. Van, nem szóltam. Ott folyjuk most ezt. Ne. Ja, hogy ott. Hoppá, ki jött meg? Aha, CTT. Most nincs muzsika. Úgy néz ki, hogy nekünk répézni is kell. Meg B-re rássolni néha. Ezt most már így fogom csinálni, gyerekek. Ember a hibáiból tanul. Meg egy kicsit később kell menni. Ennyi! Mondtam én, gyerekek. De szar! Én ilyenkor nagyon sok manét kapnék, de így nem kapom. Mindegy. Nem baj ez. Kiruccanunk egy kicsit. Bele kell lendülnem el. Ja nem. Vagy de. Aha. Ezeket. Már ez negyedik, nem? Hány kell? Díg, milyen 6-3-as ez a stop. Hoppá. Ez ki ott, ezt nem ismerem. Ja, nézzétek, figyeld. Lövök. Figyeld. Megint megnyomtam a tévedőt, nem baj. Nem baj. Visszahozzuk. 25 HP-re van. Ezt most már nyernünk kell. Úgyis B van az egyik CT. Ne, B van fönt! De bot. Bot exe. Tud ez lenni. Dave 5. Rip exe.
Nem sokszor, most beadja sokszor. Ez a Steven. Hát nem cételő. Ha, bot. Arra mondtam én, ne felejtsd. Ott van mindig a gyerek. Valaki mindig ott van. Most nem. Hát attól függ, hogy vannak egyáltalán a 10 kis champin, azaz. Camp Elekelsz. A Camp Elekelje kiengedtem. Az gratulálok Krisztián. Még a legszebb dobásod volt életedben. Oké. Felvett egy falkolládát, gratulálok. Pam. Jó, mert nem olyan, mint a 18-as, hogy csak 4 VP-t lehet venni, hanem szerver szerint az egész player, mindenki a VP-szet nem érdekli ez. Ja, meg nincs, ja, de lehet az már van, hogy 2v1-nél meg ilyeneket nem kéne VP-zni. Na mindegy, mi azt betartjuk, legalábbis én úgy emlékszem, hogy nem. Rásd bírá! Nice, Christian, nice. Nice, very nice. Ez az megint egy... Jó, most M4-ezünk, vagy elkezdünk. 1 perc kimehetsz hónapra. Jó, amúgy nem. Nem csuktam be a szememet, össze számoltam, nem. Hol az AK-nk? Ja. AK-mal, de hülye vagyok komolyan. Ez jó hely. Mert innen eleve nem is tudnak annyira lőni. Értem. Amúgy ez meg volt a 18-ason. Régebben. Most itt nagyon sokat ér. Bár botba biztos is. Hallod a karambit. Jó, mi ez a ki? Na, az is 24 perces lesz a videó. Nem is lesz 25. Gyerekek, 25 perces videó. Van 2 perc. Rip 2 perc. Na. Most szerintem nem olyan rossz szerver. Szóval, hogy nem azt mondom, hogy jaj, jobb mint Cségó. Ezt meg kéne venni. Az a jó ebben még, hogy 0 órakor vannak fent összesen. Hát egy 6-an biztos. De nem összesen, hanem csapatonként. Szóval kb. Egy T csapat megvan. Összesen. Vagy hát... Na jó, ezt most inkább nem vezetem le, mert az hosszú lenne. És már csak 2 másodpercünk van, amúgy nem. Ne, kérlek! Ne legyetek itt! De ott van, és már ott is van. Ez jó, amikor... Én azt nem szeretem, amikor 2v1-ben jönnek. Na az viszont a mániám, hogy nem szeretem, de ez már nem lesz megint. Nem lesz meg még egy menet. De. Nem. De. Na. 2 percre gyorsan lemegyünk egy menetet, rusholunk meg minden. M4, utolsó kör. És erről megyünk azért is. Adja be. G-ben add be. Jaj, arra nem megy még. Buah! Urán! De! Vrac! És akkor van még 10 másodpercünk elkezdeni. Na jó, majd gyerekek, ez a videó ennyi lett volna, tetszett, iratkozz és lájkold ezt a videót. És hát igen, a lájkkal jelzett, hogyha szeretnél még részt erről. Én Krisztián voltam, sziasztok!